Sziasztok, Vida Gyula vagyok, ez pedig a Piros-Fehér Podcast immár 4. adása. Ezúttal nem készültünk meglepetés műsorvezetővel, úgyhogy be kell érnetek velem, de azt gondolom, hogy maga a téma elég érdekes lesz ahhoz, hogy érdemes legyen megnézni ezt az adást is. A debreceni utánpótlás neveléssel foglalkozunk, a fiatal játékosok menedzselésével, csapatba építésével, illetve hogy általánosságban azzal, hogy vajon miért a debreceni az ország egyik legjobb utánpótlás bázisa. Vendégem pedig Papp György, a DVSC Kézilabda Akadémia szakmai igazgatója. Szia Gyuri, köszöntelek nálunk. Szevasz Jussi, én is köszöntöm a nézőket. Azt gondolom, te jobban jártál, hogy én kérdezzek, nem pedig a Köszner-Vili, hogyha abból indulunk ki, amit a Szilágyi Zolival művelt a legutóbbi adásban, nem tudom, láttad de. Hát Vilivel elég sokat beszélgetünk már, úgyhogy képbe vagyunk egymással, biztos tudnánk érdekeseket kérdezni, úgyhogy szerintem most azért jobb, hogy te vagy itt. De majd összehozunk olyan adást is legfeljebb. Szóval, ugye itt alapvetően nyilván adódik a téma önmagában, Debrecenben ez szerintem állandó téma, hogy sok utánpótlás játékos van a felnőtt csapatban, a debreceni utánpótlás nevelésnek híre van az országban. Te mit mondanál egyébként, hogyha azt kellene értékelni, hogy egy akadémia miért végzi jól a munkáját? Mi az, ami alapján lehet rangsorolni akár az országon belül az akadémiák között? A legfontosabb, én azt gondolom, egy akadémia szempontjából az, hogy több legyen, mint a klubok, több legyen az, amit az alatta lévő szervezetek, szerkezetek dolgoznak, és ami kiemeli, az elsősorban én azt gondolom, hogy a személy és az infrastrukturális feltételek. Itt nálunk a Debreceni Akadémiában a személyi feltételek, én azt gondolom, hogy maximálisan eleget tesznek ahhoz az elváráshoz, hogy a szakmai munka legmagasabb szinten folyjon, hisz az edzői karban 3 európai mesteredző, több szakedzőnk van, így a szakmának a képviseletén azt gondolom tökéletesen meg van oldva. Az infrastruktúra pedig, ha körbenézünk, aki ismeri a létesítményeket, ismeri mondjuk azt a körülményt, ahol dolgoznak a gyerekek, dolgozunk a gyerekekkel, azt gondolom, hogy egy szinten, a legmagasabb szintet tudja képviselni. De amikor én azt mondom, hogy a debreceni az egyik, hanem a legjobb utánpótlás nevelőműhely az országban, ugye az fedi a valóságot, ugye? Így van, fedi teljes egészében. Azt gondolom, hogy ebből a szempontból, amit az előbb említettem, talán a szakembergárdának a színvonalában mi vagyunk a legjobbak. Azt gondolom, hogy itt van a legmagasabban képzett edzői kar, és ez meg is látszik az eredményeken, úgy gondolom. És ugye az eredmények, ha már ezt mondod, pont utána néztünk itt adás előtt, az U19, az U17 és az U15 is az első 2-ben van, tehát vagy vezeti a listát, a tabellát a DVSC, vagy pedig a második helyen áll, adott esetben holtversenyben az U19-ben. Mennyire eredménycentrikus a kérdés? Ugye ez is egy örök kérdés, hogy mi a fontosabb a fiataloknál, hogy jó eredmény legyen, vagy hogy minél többen bekerüljenek majd adott esetben a felnőtt csapatba. Én azt gondolom, hogy a kettő az párhuzamos egymással. A képzés nagyon fontos, hisz a képzésen keresztül lesz teljesítmény. A teljesítmények és a képességek közhangjában jönnek az eredmények. Az eredményekből adódóan és az előbb említett tényekből adódóan a játékosok elérnek egy olyan szintre, hogy a későbbiekben korosztályonként följebb tudnak lépni, akár a serdülőbe az ifjúsági csapatba, junior korosztályba, és a junior korosztályban, amennyiben eredményesek, jók és megfelelnek a felnőtt mezőny elvárásainak, föl tudnak kerülni a felnőtt mezőnybe. Tehát ez a kimenet, ez a lépcsőfokok, ezek meghatározzák azt, hogy hány játékos, milyen játékos és hogyan jut el a felnőtt csapatig. Itt alapvetően nyilván csapatjátékról beszélünk, de azért az egyéniségek is fontosak a kézilabdában is. És akkor itt rögtön jön az a kérdés, amit gondolom a legtöbb szurkoló feltenne, hogy na és melyik kislány nevét jegyezzük meg akár az U15, az U17-es csapatból, kikből lehet majd egyszer itt a felnőtt csapatban mondjuk vezéregyéniség, hogy látod? Én azt gondolom, hogy jelen pillanatban nagyon jól állunk ebből a szempontból, hisz a legkisebb korosztályunk, ugye a serdülő korosztály, azért a mércét, hogyha fölállítjuk, akkor jelentős az, hogy hány játékosunk szerepel a korosztályos válogatottban. Hány játékos kerül be abba a korosztályos keretbe, amiben a későbbiekben a serdülő válogatottnál itt a szűkebb keretbe. Itt azt jelenti, hogy egy olyan 30 játékos van, akivel a szakemberek, a vezetőedzők már úgy számolnak és készítik a nemzetközi porondra. Abból, ha megemlíthetjük tőlünk a Balog Rékát, a Keller Petrát, a Litschauer Nikort, az Olálottit, a Zákányi Jankát, akik most is már meghívót kaptak a válogatottba, többször is megjelentek a válogatottba, és azt gondolom, hogy ez a serdülő válogatott szempontjából, hogy ennyien vannak, ez egy nagyon jó jel.
már abról is, hogy a kiválasztásunk is ebben az esetben jól működött, hisz az is meghatározza egy jó kiválasztás, hogy milyen korosztályokkal, hogyan és miként tudunk elindulni, és milyenek lehetnek a következő korosztályok, és erre épülve, amint látjuk, már ugye az ifjúsági válogatottban is megjelennek a játékosaink, itt a Bengi Lili és a Bristján Dorina jelen pillanatban kapott meghívót, de az elmúlt időszakban a Fele Patricia meghívót kapott, a Véninger Kata, aki sajnos jelenleg sérült, és ezért nem tud elmenni a válogatottba. Rataricsi Luca, Solymosi Zsófi is megfordult a keretekben, és a File Csenge is ott volt. Tehát ha azt nézzük, akkor már ebből az ifjúsági korosztályból is elég sokan megjelentek, és én azt gondolom, hogy a csúcson, akit már ugye láttunk a felnőtt csapatban is, a Csernyánszky Liliana, a Panyi Anna, és ezekhez csatlakozott a Makó Zói, akik most a junior válogatott keretben vannak, és világversenyre készülnek, és korábban a keretben meghívást kapott a Bakonyi Rade és a Sien Anda is. Nyilván ez is azt mutatja, hogy 5 olyan játékosunk van, aki a korosztályban, tehát az utánpótlás korosztály legmagasabb szintjén is válogatott szinten tud teljesíteni, nemzetközi mezőnyben pallérozódnak, és ez az út, ez egy bizonyos szinten azt gondolom jó ajánlólevél a felnőtt csapat felé. Tudsz mondani, vagy mersz mondani olyan nevet, akit mondjuk 4-5 év múlva majd visszakérdezek itt a 200. adásban, hogy na annak idején azt mondtad, hogy ez a kislány ott lesz a felnőtt csapatban, akinek azt mondod, hogy tényleg reális esélye van arra, hogy NB1-es, mondjuk akár DVSC játékos legyen? Én azt gondolom, ez könnyű dolgom van, hisz már a Csernyánszky Lili az már megjelent. Na most ez így nem, tehát ez, az U15-ből ez akár. Jó poénnak, de nem poén. Szerintem ez biztos, hogy én azt gondolom, hogy Csernyánszkyval hosszú távon kell számolnunk, és nem lesz semmilyen olyan sérülés, vagy valami olyanok nem jön közbe. Ő azért hosszabb távon meghatározó egyénisége lehet a magyar NB1-nek, akár a mi csapatunknak, akár bárhol is, remélem a válogatottban is. A legkisebbek közül én nagyon óvatos vagyok ilyenkor. Azt gondolom, hogy jelen pillanatban ezekből a játékosokból, akit felsoroltam, szinte bárkit meg lehet említeni, hisz mindannyian a maguk posztján, a maguk képességeik szintjén várományosak arra, hogy bejuthassanak a legmagasabb szintre. Nyilván ez megfelelő játékos, mondjuk azt, hogy karrier kell hozzá, és sok szerencse is kell, hogy a sérülések elkerüljék, és hát olyan szakemberek kezébe tudjon pallérozódni, ami nálunk adott, és ezt azért merem bátran kijelenteni, hogy ebből az 5 játékosból gondolom bárki lehet, hogy eljusson erre a szintre. És a fölötte lévőek közül nekem nagyon tetszik a Bristján Dorina játéka. Én a Dorinát várom arra, hogy a későbbiekben megjelenik szintén a felnőtt csapat környékére. A Panyi Annában van nagyon sok lehetőség, bízom benne, hogy ő is tud élni majd a saját képességeivel, lehetőségeivel, és benne is megvan az a lehetőség, hogy a későbbiekben azt gondolom, hogy az NB1 meghatározó emberei közé tudja kinőni magát. Mennyire göröngyös egy játékos útja egyébként, mondjuk, hogy valakiből egy Csernyánszky Lili legyen, és eljusson tényleg a legalsó szinttől a felnőtt csapatig. Mi az, ami mondjuk buktató lehet egy ilyen karrierben, vagy mi határozza meg a játékosban azt, hogy tényleg alkalmas legyen végül arra, hogy NB1-es játékos legyen belőle? Hát sok összetevője van. Elsősorban én azt gondolom, hogy a játékosnak az alapképességei. Az alapképességek fejlesztésével juthatunk el a játékosoknak arra a szintjére, hogy elérje azt a technikai képzettséget, elérje azt a taktikai képzettséget, elérje azt a fizikális szintet, amivel mindig egy lépcsőt fölfele tud lépni. Ha ez a 3-as megvan, és ehhez párosul egy megfelelő mentális szint és mentális képesség, akkor én azt gondolom, hogy ezekkel a képességekkel előre tud jutni. A buktatók ezekben vannak benne, bármelyik tényezőben, bármelyik mutatóban valahol valamilyen hiba, valamilyen fals kerül bele, ott azért akadályozhatja a gyereket, teszem azt egy komolyabb sérülés, teszem azt esetlegesen valamilyen olyan magánéletbeli probléma, akár egészségbeli probléma lehet, vagy esetleg éppen nagyon rossz szériát fog ki a gyerek, és akkor mentálisan egy bizonyos szinten valahol azt szoktuk mondani, hogy megbillen. Ez mindegyikhez kellenek azok a szakemberek, akik itt az akadémia köreiben rendelkezésünkre állnak, és ezeket a problémákat mi tudjuk orvosolni, ezeket a problémákat mi meg tudjuk oldani, és segítségére tudunk lenni azoknak a játékosoknak, és jó aránnyal és jó százalékkal sikerül ezt a dolgot nekünk, úgy mondom, egy bizonyos szinten olyanná tenni a játékos, hogy tovább tudjon lépni és folytatni tudja a pályafutását.
Ha már itt ugye a szamárlétráról beszélgetünk tulajdonképpen, hogy lehet az egymásra épülő korosztályokból föláramlani majd a játékosoknak, az NB1B mellett nem mehetünk el szó nélkül, én azt gondolom. Picit féltettük ezeket a fiatalokat a felnőtt mezőnytől, ehhez képest talán már most kijelenthetjük, hogy benn maradtak. Így van, és ez nagyon nagy szó. Amikor elindultunk, én is egy picit óvatos voltam, mondtam, hogy azért egy felnőtt mezőny, azért tudni kell azt, hogy a magyar NB1B, a másodosztály tele van nagyon sok olyan játékos, aki megjárta az NB1-et, rutinos játékosok, felnőtt mezőny, teljesen más a játékképet, teljesen más a dinamikája, mások a taktikai feladatok, mások azok a közegek, azok a környezeti tényezők, más a játékvezetés, minden más tulajdonképpen, ami az ifjúsági utánpótlás mezőnyben van, és ettől egy picit óvatosan nyilatkoztunk, hogy na, azért vágjunk bele. Belevágtunk, az ősz azzal telt el, hogy megszokták a gyerekek ezt a mezőnyt. Az ősszel is már egy-két sikert sikerült úgy elérni, hogy a gyerekek érezték azt, és mi is éreztük, hogy jó úton járunk, és ahogy az őszi szezon után egyre több rutint szereztünk ebben az osztályban, szereztek a gyerekek, így most már azt mondom, és nagyon boldogan tudjuk kijelenteni azt, hogy március végén, április elején olyan pozícióban, olyan helyen vagyunk, és azt mondom, hogy elismerést követelő helyen vagyunk a felnőtt mezőnybe, hogy bennmaradtunk, és a középmezőnynek tagjai lenni ebben a korosztályban, tehát ezzel a korosztállyal, ezzel a csapattal, az egy nagyon komoly dolog. Mi lesz a sorsa az NB1-nek a következő szezonban? Ezt most azért kezdem, mert ugye vannak hát pont a korra vonatkozó korlátozások, ugye ezeknek a játékosoknak az öme nem játszhat már a szabályok szerint a következő szezonban. Még fiatalabbak szerepelnek majd, vagy egyáltalán hogy fogunk elstartolni? Igen, mindenféleképpen folytatjuk az NB1B szereplést. Azt gondolom, hogy egy kellően megfontolt és azt gondolom, hogy szakmailag is jó döntést hoztunk azzal, hogy a 2004-esekből a lehetőség szerint megpróbáljuk a két legjobb játékost itt tartani. Még ezt nem tudom megnevezni, hogy ki az, de a csapat szerkezete szempontjából ez a következő időszakban el fog dőlni. Azok a 2005-ös játékosok, akik az NB1B-ben az idén szerepeltek, azok lényegében egy gerincet alkotnak, hisz van már egy bizonyos fokú rutinjuk, és ezekhez próbáljuk fölrakni a ifjúsági korosztályból azokat a játékosokat, meg a serdülő korosztályból a legtehetségesebbeket, akik ezzel a kerettel dolgozva együtt egy NB1B-s csapatot tudnak egy bizonyos szinten képezni, valamint külső igazolásokkal is megpróbáljuk őket megerősíteni, a 2005-2006-os korosztályt megcélozva, hisz nem csak az jelen évnek, hanem a következő időszaknak is szeretnénk egy olyan gerincét felépíteni a csapatnak, ami ebben az évben is és a következő időszakokban is az NB1B-ben tud szerepelni és bent tud maradni. Most az adott esetben azt jelenti, hogy 16-17 éves gyerekek is játszhatnak majd. Így van. Nem lesz ez egy kicsit meredek? Nem meredek igazából, mert azt gondolom, hogy az idén történő szereplésünk egy bizonyos szinten valahol igazolt bennünket. Azok a játékosok, és itt jön ki az a többlet, amit az akadémia adhat. Hogy egy korosztályban a legtehetségesebb játékosok már most már olyan fizikális képzettséggel, olyan technikai és taktikai képzettséggel rendelkeznek, hogy ebben az osztályban bizonyos szinteken eredményesek tudnak lenni. Nem fogunk a feljutásért harcolni, ez biztos, nem fogunk tudni az élmezőnybe, az első négybe bekerülni, de megfelelő munkával, és azt gondolom egy bizonyos idő elteltével, ha ez a csapat is újra belerázódik az NB1B-nek a légkörébe, szintjébe, követelményeibe, akkor én azt gondolom, hogy nagyon hasznos évet fogunk tudni megint eltölteni. Mi lesz azokkal, akik nem játszhatnak? 2004-es születésű gyerekekről van szó, ugye? Ők iránt van érdeklődés esetleg más csapatoktól? Mi lesz a sorsuk? Hogyne, nagyon komoly érdeklődés van, hisz a magyar kézilabda az mindig azt várja, hogy az akadémiák, azok a utánpótlás nevelő bázisok, műhelyek, akik egy év vége felé már ugye kibocsátják a fiókáikat, akkor megpróbálnak lecsapni rájuk. Nagyon sok érdeklődő van, első osztályból NB1-ből, NB1B-ből, és versengenek a játékosainkért. Büszkék vagyunk arra, hogy ezek a játékosok szinte több ajánlatot kapnak, nem csak egy klubból, hanem több klub is keres őket, és hát mi próbáljuk azokat a játékosainkat úgy irányítani, és a lehető legjobb szintek felé terelni őket, ahol látjuk azt, hogy megfelelő szakmai munka van, és ezek a játékosok tovább tudnak fejlődni, hisz nem vesszük le a kezünket róluk, lekövetjük őket, és a későbbiekben a fejlődésük szempontjából
meg tudjuk nézni azt, hogy hova jutottak, és ha esetlegesen úgy alakul, akár még vissza is kerülhetnek Debrecenbe. És akkor itt most visszakanyarodnék oda, amiről korábban beszéltünk, ugye, hogy talán mérvadó lehet az, hogy egy akadémia hány játékost ad az NB1-nek. Most azt hiszem debreceni szempontból van mire büszkének lennünk, az akadémiát bemutató filmben is elmondtunk egy számot, 20 valamennyi volt, most hogy állunk éppen? Igen, hát 22 játékos van jelen pillanatban, aki az NB1-es szinteken megjelenik. Ebből mi nagyon-nagyon büszkék vagyunk arra, hogy 8 játékosunk, 8 saját nevelésű játékosunk itt van a csapatban, és 14 olyan játékos van, aki különböző magyar NB1-B-s klubokban szerepel. Ők, én azt gondolom, hogy nagyon jó úton haladnak arra, hogy azokban a klubokban, ahol most játék lehetőséget kapnak, a megfelelő szakmai háttér segítségével, a megfelelő játék mennyiséggel, megfelelő szerepléssel fejlődjenek, és a valós képességek, valós tehetségük, a valós szintjük kialakuljon, és hát annak függvényében meglátjuk, hogy milyen játékos karriert, milyen játékos utat járnak be, és hát tudunk velük számolni. És ugye itt jó néhányan kölcsönben vannak, Igen. ez megint csak egy sláger téma itt Debrecenben, hogy a kölcsönbe adott játékosoknak a minimális aránya tér vissza majd Debrecenbe. Mi ennek az oka? Én azt gondolom, hogy mindenféleképpen ilyenkor azt kell figyelembe vennünk, és elsősorban, hogy mi a célkitűzése az adott csapatnak. A mi csapatunknak a célkitűzése az, hogy a magyar bajnokságban a dobogót elérjük, a lehető legmagasabb, szinte a lehető legjobb eredményt elérjük. Ahhoz, hogy a lehető legjobb eredményt elérjük, olyan játékos keretet kell kialakítanunk. Nyilván a magyar bajnokság színvonal a nemzetközi szereplésnek a lehetősége megköveteli azt, hogy a játékos keret olyan színvonal legyen, hogy az elvárásoknak megfeleljen. Ezek a fiatal játékosok még a karrierjük elején vannak. Ennek a fiatal játékosoknak nagyon fontos az, hogy minél többet játszanak. Ne a kispadon üljenek, ne edzésmenők legyenek, hanem játékban legyenek. A játékban tanulnak, a játékban fejlődnek, és a játékban mutatják meg nekünk, hogy kik azok a játékosok, akik el tudnak érni arra a szintre, ahol a mi célkitűzéseinknek, mi elvárásainknak megfelelően számolni tudunk velük, és ha olyan képességek is oda fejlődnek, akkor természetesen vissza tudjuk hozni őket. És ezekből a gyerekekből, akit az előbb említettünk, nagyon sokan ott vannak a látóterünkben, ott vannak a megfelelő, mondjuk azt, hogy polcokra berakva, és annak megfelelően amilyen célunk és amilyen igényeink vannak, azokhoz tudunk nyúlni. Tehát akkor nyitott az út visszafelé, aki olyan teljesítmény nyújt egy másik csapatban, nyilván itt a Szilágyi Zoli lenne a legboldogabb, hogy a saját nevelésű játékos. Pontosan. Gyurikám, köszönöm szépen, hogy itt voltál, rendelkezésünkre álltál. Én is köszönöm, és remélem, hogy amikről beszéltünk, ezek a sikerek a jövőben is folytatódnak, és a következő beszélgetésen még több sikerről és még több nagyon jó utánpótlás játékosról tudunk majd beszélgetni. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. A nézőknek is köszönjük a figyelmet, ez volt a Piros-Fehér negyedik adása, tartsatok velünk jövő héten is, addig is hajrá Loki!